Köszöntöm Önöket! Az eszkaláció voltaképp már rég megtörtént a Közel-Keleten, ezt mondja Tarjányi Péter. Meg azt is, hogy a szomszédunkban zajló háborúnak megvannak a mintái, ezt is átbeszéljük a mai adásban. Tarjányi Péter hozzátette azt is a mai adásban, hogy diplomáciai kudarc, ami az uniós csúcson történt Magyarország szempontjából, hiszen a nyugat egyszerűen innentől kezdve nem tűri, hogyha valaki kikacsint. Tartsanak velünk! Tarjányi Péter biztonságpolitikai szakértő a vendégem, köszöntelek. Én is üdvözlök mindenkit. Megvan a megállapodás, úgyhogy úgy tűnik, hogy Ukrajna megkaphatja mégis a támogatást. Ugye ez lett az uniós csúcs eredménye. Meglepett? Nem. Egyáltalán nem, mert olyan szinten besakkozta magát Magyarország ebben az egész témakörben, és nem csak ebben a témakörben, hanem Svédország kapcsán is, de arról majd úgyis később beszélgetünk, hogy hihetetlen nyomás volt Magyarországon, és egyre inkább látható az, hogy mind az Európai Unió oldaláról, mind pedig a NATO oldaláról abszolút elfogyott a türelem Magyarország irányába. Az, ahogyan az elmúlt években szépen lassan Európa számára és az Egyesült Államok számára is nyilvánvalóvá vált, hogy több kérdés van, amiben Magyarország másként gondolkodik, ezzel még nem lenne baj. Azzal viszont igen, hogy ebben a kérdéskörben, és én azt mondanám, hogy a biztonságpolitikát érintő legtöbb témában, Ukrajna kapcsán, a NATO kapcsán Magyarország teljes egészében egyedül maradt. Ha megnézzünk egy összehasonlítást, nagyon érdekes az, hogy például Fico Magyarországon járt, és egy teljes egészében más hangot ütött meg, és én nagyon óvatosan fogalmaztam akkor is, amikor hozzákapcsolódóan arról beszélt a magyar kormányzati kommunikáció, hogy nézzük meg, Fico egyetért Magyarországgal, Szlovákia leállítja a fegyverszállítást Ukrajna irányába, halkan mondom, apró betűkkel, hogy ezt azért tette meg Ukrajna, mert már minden eszközét, ami mozdítható volt, Szlovákia minden eszközét, ami mozdítható volt, odaadta Ukrajnának, és én azt mondtam, hogy várjuk ki a végét, és egy 180 fokos fordulatot láthattunk, és azok a politikai erők, amelyek, ha hallgatólagosan, vagy nem hallgatólagosan, valamilyen szinten egyetértettek Orbán Viktorral, nincsenek sokan egyébként a nyugaton, és különösen Európában, mindenki csöndben maradt. És várható volt, hogy ebben a helyzetben Magyarország nem tehet mást. Tehát olyan szintű nyomás nehezedett Orbán Viktorra, illetve a kormányzatra. Volt a jó rendőr ilyen szempontból, például Olaszország miniszterelnöke, aki elmondta azt, hogy mire számít egyébként Európa, és volt nyilvánvalóan ennél keményebb, tehát a rossz rendőr Brüsszel oldaláról, vagy akár egyébként az Egyesült Államok oldaláról is volt nyomásgyakorlás Magyarország irányába. Az látható, hogy ebben a kérdéskörben Magyarország, ahogy előbb is fogalmaztam, egyedül maradt, és nem tehet ezekben a kérdésekben már mást Magyarország, mint hogy beáll a sorba és együttműködik. Mit jelent ez az 50 milliárd? Igazán nem az 50, most furcsa lesz az, amit mondok, egyik oldalról rengeteg pénz, 50 milliárd euró. Az, amit látnunk kell, és ebben van egy zűrzavar itthon, hogy az 50 milliárd euró, ez nem úgy jelenik meg, hogy megszületett a döntés, és egy gombot megnyomnak, és át is utalódik ez az összeg. Ennek nyilvánvalóan egy része nagyon gyorsan meg fog jelenni, nem nagy összegről van szó. Bocsánat, megint csak az összeg önmagában sok, de a mértékegységhez képest nem. Tehát az 5-7%-a az az elkövetkező hetekben megjelenik Ukrajnában. Azt kell látnunk, hogy ez az 50 milliárd euró elsősorban Ukrajna belső működésének támogatására irányul, és a döntésben az szerepel, hogy széthúzva több évre lenne ez az 50 milliárd euró felhasználva. Viszont ettől egy picit lépjünk hátra. Az az általános tapasztalata a biztonságpolitikának. És ha megnézed, nagyon sokat beszélgettünk erről. Ha visszaemlékszel, mindig úgy volt a háború elejétől, de egyébként a háborút megelőzően is, hogyha volt katonai vagy egyéb támogatás, akkor mindig a döntés, tehát az, hogy elinduljon maga ez a fajta forrás teremtést, és a forrásból elinduljanak ezek a pénzösszegek Ukrajna irányába, mindig ez volt a nehéz. Aztán utána voltak ilyen szakaszok, hogy most ennyit adunk, az elkövetkező időszakban nem lesz több. És mindig több lett. Tehát én azt gondolom, hogy ez most egy bejáratott útvonal lesz, idézőjelben az útvonal, és az elkövetkező időszakban még több pénzt lehet majd így becsatornázni. Az 50 milliárd euró önmagában sok, de egyébként Ukrajna működése szempontjából pedig
kevés pénz. Azt kell látnunk még, hogy a hírekkel ellentétben, ami arról szólt, hogy ezeket a pénzeket nem fogják katonai fejlesztésekre használni. Fejlesztésre nem, de adott esetben zsoldra igen. Tehát ne gondoljuk már azt, hogy ebből az 50 milliárd euróból nem tud könnyebben és jobban működni az ukrán hadsereg, vagy az ukrán titkosszolgálatok. Tehát ez egy első lépés, én azt gondolom, ebben abszolút tetten érhető egy biztonságpolitikai és diplomáciai kudarc Magyarország szempontjából, és ebből tanulni kellene a magyar kormányzatnak, hogy lehet azt mutatni kifele, hogy függetlenek vagyunk minden témában, de ezt a fajta függetlenségünket a nagyobb ügy szempontjából nem tolerálja most már a nyugat. Egyértelműen látható, hogy a nyugat fölismerte az ellenfeleit, látja azt, hogy egy tömbbe szerveződtek, és abszolút nem tűri azt, hogy valaki a saját oldalán lévő saját tömbjében, legyen ez katonai tömb, legyen ez gazdasági tömb, ilyen súlyos kérdésekben kikacsingasson, vagy ne adj Isten kihúzzon a saját csapatából. Ez egy fontos jelzés. Egyik oldalról én azt hiszem, hogy teljesen érthető. Sportpéldát is mondhatnék erre. Tehát te mennyire engednéd a saját csapatodban akkor is, hogyha valahol máshol is játszott az a futballista, hogy mondjuk egy válogatott mérkőzésen a magyar válogatott oldaláról más játékot űzzön. Tehát innentől kezdve ez is egy szövetség, ez is egy olyan csapat, amihez tartozunk. Ebben nagyon súlyos döntéseket hoztunk, nem most évtizedekkel ezelőtt, és behajtják rajtunk most már azokat a vállalásokat, amiket akkor tettünk. És ezzel ellen nem tud mit csinálni az Orbán kormányzat. Ez az igazság. Nézzük, hogy mi történik mindeközben a szomszédban, mi zajlik a háborúban. Az elmúlt napokban többször lehetett olvasni azt, hogy Ukrajnában egyfajta lefejezés, átszervezés van például. Ez mennyire hangsúlyos? Én azt gondolom, hogy változás lesz. Itt megint csak azt tudom mondani, mint ahogy előbb fogalmaztam, hogy a leváltások kapcsán is, ha megnézed az elmúlt éveket, érdemes nézni, mert vannak minták gazdasági szempontból, katonai szempontból, hírszerzési szempontból és irányítási szempontból is a háborúhoz kapcsolódóan. Amikor például az előző honvédelmi minisztert leváltotta Zelenszkij elnök, rá másfél hétre 10-15 nappal később nem csak őt, hanem az alatta dolgozó, most vagy 5 vagy 6 államtitkár volt, abból leváltottak 4-et vagy 5-öt. Itt azzal, amikor arról beszélnek, hogy az ukrán hadvezetés első számú vezetőjét elmozdítják a helyéről, várható az, hogy nem csak az ő elmozdítása történik meg, hiszen ő is egy csapattal dolgozik, és hogyha egy új vezető érkezik, az nyilván a saját csapatát akarja hozni. Ez egy eléggé nyögvenyelős helyzet és folyamat. Egyrészt azért, mert van egy, így pestélyesen szólva egy mondás itt Magyarországon, hogy verseny közben nem váltunk lovat, tehát hogy a legrosszabb az, amikor a háború kellős közepén nem hogy egy parancsnokot, hanem egy egész parancsnoki láncolatot akar lecserélni az ukrán elnök. Ez nyilván nem tetszett sem a hadseregnek, és ez is egy nagyon érdekes, tehát hogy ez nem egy olyan leváltás lesz, és itt is megmutatkozik a politikai ellentét, a kommunikációs ellentét, ezeknek a belső feszültsége, hogy közölte az elnök, hogy itt van vége a mandátumának a vezető, tehát a katonai parancsnoknak, hanem bejelentették, aztán utána cáfolták, aztán utána azóta napvilágot látott, hogy az Egyesült Államok Németország oldaláról is jelezték, hogy most így a segélyek megszavazás előtt nem annyira jó, ahogy előbb fogalmaztam, verseny közben lovat váltani. Azok a vezetők, akiket felkért az ukrán elnök, illetve a csapata, jó részük azt mondta, hogy nem kívánja elfogadni ezt az állást. Ennek ellenére elért egy olyan kommunikációs és belső feszültségben lévő kritikus tömeget, amiben az elnök nem tudott mást, és nem fog tudni, én azt gondolom, mást tenni, mint hogy elmozdítja a helyéről az ukrán parancsnokot, Zaluzsnyit. Fölröppentek, hogy ő Nagy-Britanniában lesz nagykövet, teljesen mindegy, tehát hogy ez most igaz vagy nem igaz, ha őt elmozdítják, akkor itt nagyon komoly vezetőváltás történik, és ez végig fog hullámzani a teljes vezetésen. Ez nem jó, ennek nyilván örül Moszkva,
és nyilván ki is akarja használni ezeket a helyzeteket és ezeket a lépéseket. Hogy konkrétan tudnak-e eredményt elérni ennek kapcsán az oroszok, ezt nem tudom, de hogy fölpörögnek a harci események a fronton, az biztos egy ilyen leváltás után. Mi történik most? A fronton? Mindenképpen azt kell, hogy mondjam, mint amit az elmúlt hetekben is említettem többször, hogy a kezdeményezés most Oroszország oldalán van. Több területen taktikai összecsapások vannak. A taktikai összecsapás, és ezt még lehet, hogy a nézők már megjegyezték, most bocsánat, ilyen kicsit próbálom így átadni ezt a szakterminológiát. Tehát a taktikai összecsapások, azok egy konkrét helyszínen, egy-egy térségben 10-15-20 kilométeres területet láthatunk, és ott folynak harcok. Ebből van több a fronton, ilyen Avgyijivka, Bahmut térsége, Liman térsége. Ezeken a helyeken mind-mind Oroszország szárazföldi támadásokat hajt végre. Avgyijivka térségében, annak ellenére, hogy október óta megint csak hasonlóan, mint tavaly, ha visszaemlékszel, Bakhmut kapcsán hónapokig tudott ellenállni Ukrajna, viszont az elmúlt 5-7 napban áttörést ért el Oroszország, és itt jön az, hogy ez hadműveleti vagy taktikai áttörés. A taktikai áttörés, és ezért van az, hogy ilyen külön emelem. Tehát itthon ezt rendszeresen túldimenzionálják. Tehát azért, mert a front egy 15-20 vagy 30 kilométeres részén és mélységet tekintve mondjuk 3-5 kilométeres mélységben történik valamilyen változás, az nem hadműveleti változás. Tehát az nem egy totális front összeomlás, amiről itt rendszeresen több szakértő beszél itthon, hanem egy olyan taktikai probléma, amivel küzd Ukrajna, és elsősorban visszavezethető a munícióhiányra. Nagyon sok helyen azért vonulnak vissza az ukrán katonák, mert nem tudnak mivel harcolni az oroszok ellenében. Másrészt azt is látnunk kell, hogy Oroszország az elmúlt másfél évben, egy évben nagyon sokat tanult. Egy másfajta taktikával jelentek meg. A tömegtaktika, ez a fölmorzsolódó, fölmorzsolásra törekvő taktika mellett, ahol börtönből hozott rabokat, ágyú tölteléket, bocsánat, hogy így fogalmazom, enged rá több hullámban az ukrán frontvonalra, akiket le is mészárol Ukrajna, megöli vagy megsebesíti őket. Ezt követően, miután az ukrán tüzérség és az ukrán erők ellenállásában például elfogy a muníció, a sokkal képzettebb és jobban felszerelt orosz egységeket engedik rá a frontvonalra, és ennek köszönhető az, hogy több területen kisebb áttörések történtek. Van viszont egy másik térség, ami döbbenetes, ez a Fekete-tenger térsége, mert hogy ezen a területen viszont mind légi támadások oldaláról, mind pedig tengeri drónok oldaláról olyan sikeres támadásokat hajt végre Ukrajna, ami azért hihetetlen, mert hogy egy olyan ország tudja ezt végrehajtani sikeresen, amelyiknek nincs haditengerészete, nincs felszíni egysége valójában. Itt van például egy korvetnek a megsemmisítését, pont a tengeri drónt látjuk, tehát hogy ilyen szinten a becsapódásig tudja nyomon követni a drónkezelő a tengeri drónt, és egy teljes egészében új hadviselési forma jelent meg, ami ellen jól láthatóan Oroszország nem tud védekezni. Lehet látni a becsapódásokat, ahogyan lövik, és próbálják megsemmisíteni a drónt, ami nagy sebességgel közelít a hajó felé. 3 vagy 4 drónnal tudták megsemmisíteni ezt a hajót, el is süllyedt pillanatokon belül, 50-60 orosz tengerész halt meg a hullámsírban, és ez az eszköz megközelítőleg ilyen 70-80 millió dolláros kár egy önmagában. Például a Moszkva cirkáló, emlékszel, azt is elsüllyesztette Ukrajna. Önmagában az egy hadihajó megközelítőleg 1 milliárd dolláros veszteség volt önmagában Oroszország oldaláról. Itt azért megint pontosítanék, Ukrajna, és ahogy többször mondtam, hogy a biztonságpolitikával azért kell, a biztonságpolitikában a háborús felek kommunikációjával azért kell óvatosan foglalkoznunk, mert mind a két fél hazudik. Ukrajna ezt nagy karcsörtetve úgy jelentette be, hogy láthatóan az orosz haditengerészet 30%-át az elmúlt másfél évben megsemmisítették. Ez nem igaz.
több hadihajót elsüllyesztettek, több hajót megrongáltak, és nagyon sikeres támadásokat hajtottak végre. Több rés jelent meg az orosz légvédelem pajzsán a Krím félszigeten, de az orosz haditengerészet még mindig harcképes. Ehhez kapcsolódik az, hogy az amerikai hadtudományi intézet adott ki egy jelentést, és szerintük, kíváncsi vagyok a véleményedre, elérte igazából Oroszország a teljesítőképessége határát, ami a hadipari termelést jelenti. Szerintem ez nem igaz. Szerintem most pörög föl valójában Oroszország. Oroszország átállt hadigazdálkodásra, és ezt most megint egy ilyen egyszerű példával hadd mutassam be. Annak idején, akik dohányoznak, pontosan tudják, hogy a régi cigaretták azok pontosan a 762-es katonai lőszer űrméretének feleltek meg. Magyarán Pécsen volt dohánygyár, Egerben, talán Budapesten is. Ezek a gyárak, ha egy ország hadigazdálkodásra áll át, mint hogy például annak idején, hogyha Magyarországnak hadigazdálkodásra kellett volna átállnia, akkor a dohánygyárakban, hát most nem azt mondom, hogy egy gyors mozdulattal, de átszerelve bizonyos szerelési kapacitásokat és szerelőegységeket, lőszergyártással lett volna képes az az üzem. Valami ehhez hasonló történik nyilván, ahol kávéfőzőket gyártanak, ott most nem kezdtek aknákat gyártani Oroszországban, de az orosz állam, mint megrendelő, hihetetlen mennyiségű pénzt szór szét az orosz vállalatok között, és ez nyilvánvalóan vissza fog ütni. Mert még egyszer mondom, és ezt is hallhatták már tőlem a nézők, az a baj a fegyveres háborús helyzetekkel, hogy a gyártásban valójában, amit legyárt egy ország, az nem termel, tehát egy harckocsi nem tud termelni, azt legyártják, és utána lehetséges, hogy egy nap után, egy hét után szétlövik azt az eszközt, és azutána eltűnt. Nyilván egy darabig ez munkahelyeket teremt, de a gazdaságnak ez olyan fajta lehetőségrendszer, mint például egy televíziógyártásban, egy buszgyártásban nem hoz egyáltalán. Ez az, amire gondolt szerintem ez az amerikai kutatóintézet, hogy ez nagyon csúnyán vissza fog ütni az orosz gazdaságnak, de nem rövid távon, hanem közép és hosszú távon. És ezért mondom azt, hogy rövid távon ez a hadi fejlesztési és termelési potenciál még nincs csúcsra járatva. Egyelőre azt látjuk, hogy az ukránok nagyobb mértékben pusztítják az orosz eszközöket, mint ahogy gyártási kapacitás oldalról ezt Oroszország pótolni tudná, de ebben is azért húzzunk egy vonalat. Az adott időszakokat, hogyha vizsgáljuk, képzeld el, hogy van olyan rész, amiben 40%-kal kevesebb eszközt tud már Ukrajna megsemmisíteni az elmúlt hónapokban, mint korábban tette, például a páncélozott szállító harcjárművek, harckocsik vagy teherautókat tekintve. Tehát látható az, hogy Oroszország tanul, látható az, hogy Oroszország védekezik, és egyébként tegyük még hozzá, hogy nincs elegendő muníció, megint csak ezt tudom elmondani, amivel ezt a fajta nyomásgyakorlást növelni tudná Ukrajna. És ezért mondom azt, hogy Oroszország még nem pörgött 100%-osan föl, és nyilván azt sem szabad elfelejtenünk, hogy bizonyos gyártási kapacitásokban vannak ilyen hírszerzési információk, besegít Kína, Irán biztosan, és lehetséges, hogy Észak-Korea is. Beszéltünk korábban arról, hogy lelőttek egy hadifoglyokat, ukrán hadifoglyokat szállító repülőgépet, és akkor még ment a találgatás, hogy ki lőhette ezt le. Most van egy újabb konteó ezzel kapcsolatban, méghozzá, hogy az Egyesült Államok lőhette le. És ezt arra alapozva mondja egyébként egy műsorvezető, hogy egyértelműen kiderült a vizsgálatok szerint, hogy a Patriot rakétarendszer lőtte ezt le, és szerinte ezt nem ukránok, hanem amerikaiak irányítják. Ez így lehet? Nem, ez egy ilyen kicsit ilyen nyakatekert valami, ez a klasszikus orosz dezinformációs és maszatolós rész. A véleményem, tehát nem láttam, és nem vagyok benne a vizsgálatokban, a véleményem az, hogy itt egy nagyon komoly szervezési kudarc történt, amiben vagy az oroszok felejtettek el szólni, vagy az ukránok hagytak valamilyen információt figyelmen kívül. Én azt mondom, hogy jó eséllyel ebben a történetben ezt a repülőgépet, ezt az orosz katonai repülőgépet ukrán foglyokkal, hadifoglyokkal a fedélzetén Ukrajna lőtte le.
ez az álláspontom, de ez a véleményem, tehát erre nézve nincsen konkrét olyan információm az eddigi adatok alapján. És itt jön a nagy csúsztatás, hogy erre nyilvánvalóan nyugati technológiával volt képes, tehát abban úgy igaza van a képviselőnek, vagy a műsorvezetőnek, hogy ez egy nyugati technológia, tehát a nyugat így benne van, de azt, hogy ezt az Egyesült Államok hajtotta volna végre, ez így szerintem tényszerűen cáfolható és nem igaz. Arról már beszéltünk, hogy mit gondol mondjuk Amerika arról, hogy hol tart az orosz hadipar, de Putyin is megszólalt pont ezzel kapcsolatban, és ő pont az ellenkezőjét nyilatkozta, azt mondta, hogy Oroszországnak sokkal jobb fegyverei vannak, mint a NATO-nak. Most már, tehát pontosítsunk, tehát arról is beszélt, hogy, és beismerte, hogy az eszközök tekintetében a korábbi eszközök, tehát ami 70-es, 80-as évek, ami azért megint csak csúsztatás, tehát azért ezt tegyük hozzá, mert hogy az elmúlt időszakban, és most körülbelül egy évet vagy 15 hónapot, ha nézünk, T-55-ös harckocsik is megjelentek, ami abszolút az 50-es évek technológiája, tehát már mindent küldött Oroszország az elmúlt 12-15 hónapban, hogy azt a fajta problémát leküzdje, ami a nyugati fegyverek magasabb szintű tudásából fakadt, és ezt próbálta mennyiségi fölénnyel biztosítani. És ennek kapcsán azt kell, hogy mondjam, hogy Putyin elnök ebben a beszédben meghallgattam, nem tudta letagadni, mert hogy pokoliak a veszteségek, hogy a 50-es, 60-as, 70-es és 80-as évek technológiáját az ukrán védelem aprította, nagyon egyszerűen fogalmazva. És igen, vannak olyan fegyverrendszerek, és elsősorban egy témakört szeretnék kiemelni, ez az elektronikai és kommunikációs hadviselés, amiben Oroszország olyan fegyverrendszereket vonultat föl az utóbbi 6 hónapban, ami megnehezíti a nyugati fegyverek bevetését. Mondok egy konkrét példát, olyan zavaró berendezéseket használnak, ami például a HIMARS rendszer tekintetében, amiről mi is nagyon sokat beszéltünk, meg szerintem voltak bejátszások is, hogy milyen pontos eszköz. A GPS-es vezérléses irányítást összetudja zavarni Oroszország, ami nem kis technikai bravúr, azt kell, hogy mondjam. És a másik az, ahogyan tanul Oroszország a tekintetben is, hogy a hadrendjét hogyan szervezi át, hogy hogyan vezeti a parancsnokoknak a felkészítését konkrétan a harcokra. Valahogy az látható, hogy Ukrajna oldalán taktikai szinten, és most nagyon ugye, remélem, hogy megjegyeztette a taktikai és hadműveleti, taktikai szinten, ha van egy újítás vagy valamilyen tudás, abban a térségben az ukránok piszkosul gyorsan átadják a többi egységnek, hogy hogyan védekezzenek, hogy tudnak jobban harcolni. Hadműveleti szinten viszont ez olyan nyökögősen megy, erre nem tudok mást mondani. Az oroszoknál pont a taktikai szint az nagyon rosszul működik, de hadműveleti szinten, ha ők hoznak egy változást, az hadsereg szinten mindenhol egységesen megjelenik. És jelennek meg új technológiák is. Majd a következő adásban szerintem érdemes megmutatni Bettieknek azt, ahogyan YouTube-on most már felkerültek olyan köpenyek, kicsit ilyen furcsa, és ne így képzeljék el szó szerint a nézők, hogy láthatatlanná tévő köpeny, de például a termokamerák ellen védi az orosz katonákat, tehát hogyha egy ilyen köpenyt magadra terítesz, akkor a termokamerák számára láthatatlan leszel. Például Avgyivka térségében nem nagy erő, tehát ilyen 100-150 fős egységnél alkalmazták ezt, ez el is terjedt egy pillanat alatt Ukrajnában, hogy milyen eszközök jelentek meg orosz oldalon, ahol az látható, hogy amikor magára teríti ezt az eszközt, ezt a köpenyt az orosz katona, eltűnik, és ilyen szempontból ez azért rossz, mert ha egy-egy térségben éjszaka történik egy megközelítés, és halkan mozognak, és ilyen technikai eszközökre támaszkodsz, nem fogod észrevenni az orosz katonákat. Tehát ilyen szempontból, amikor Putyin elnök azt mondja, hogy bizonyos témákban fejlesztéseik eredményre vezettek, én ezt nem cáfolom. Az, amikor azt mondja, hogy már jobb minden, mint a nyugati technológia, ez tényszerűen nem igaz, de több olyan téma van, amihez kapcsolódóan Oroszország kezd átfordulni, és igenis csúcs technológiák jelennek meg az ukrán frontokon.
és átfordulás érezhető számomra legalábbis kommunikációs szempontból is, hiszen ugye azt szinte megszokhattuk, hogy az elmúlt két évben Oroszország azért néha például mondjuk így atommal fenyegetőzött. És most, amikor mi is beszéltünk róla, hogy egyre több olyan hang van Európában, hogy készülni kell arra, akár NATO szinten, hogy egy Oroszország támadás bekövetkezhet, most viszont pont az ellenkezőjét nyilatkozzák. Medvegyev azt mondta, hogy esze ágában nincs Oroszországnak megtámadni sem a NATO-t, sem Európát, sem senki mást, és igazából azért terjednek ezek a típusú hangok, hogy kvázi az európai országok tudják egymást biztatni, hogy még több támogatást kell adni Ukrajnának. Hát ez egy szép mondás, és nem igaz. Tehát ha visszaemlékszünk, 2004-től nem volt olyan év 2014-ig, hogy Oroszország ne deklarálta volna azt, hogy Ukrajna határait 100%-osan tiszteletben tartja, majd 2014-ben annektálta a Krímet és bevonult Luhanszba és Donbaszba. Aztán az azt követő 8 évben, miközben dörögtek azért ebben a két utóbbi megyében a fegyverek, folyamatosan arról beszélt, hogy nevetséges, amit a nyugat állít. Hiába vannak hadgyakorlatok, mert ezek a hadgyakorlatok nem azt szolgálják, hogy az orosz hadsereg felkészüljön egy későbbiekben bekövetkező Ukrajna elleni támadásra, hanem igazán Oroszország csak gyakorol és magát védi. Aztán 2022. február 24-én lerohanta Oroszország Ukrajnát. Ilyen szempontból ezért szkeptikus a világ normálisabb része, tehát aki ezeket a tényeket figyelembe veszi, hogy Oroszország mit mond. Oroszországnak ilyen tekintetben és ilyen információk kapcsán nem szabad hinni. Különösen Medvegyevnek nem szabad hinni, mert ő volt az, hogyha már az atomfegyverekről beszélünk, aki folyamatosan különböző közösségi médiás csatornákon ijesztgette a világot, hogy igenis a vörös vonalat már Ukrajna, a Nyugat, az Egyesült Államok, Nagy-Britannia, tehát mindig valaki átlépte, és több olyan írása volt, amiben például konkrétan kiszámolta, hogy Londont hány percen, és átváltva másodpercekre, tehát hogy hány másodperc alatt lesz majd képes Oroszország elpusztítani. Ez a kommunikációs rész. A valóság részben pedig, ha már az atomfegyverekről beszélünk, Fehér Oroszországban tavaly Oroszország helyezett el taktikai atomfegyvereket, és itt nem arról beszélünk, hogy majd valamikor a jövőben, hanem múlt időben, tehát hogy ez megtörtént. És igen, erre van válaszlépés, például amiről mi is beszélgettünk múlt héten, hogy Nagy-Britannia területén is megjelentek amerikai atomfegyverek. Ez baj, mert hogy a hidegháborút idézi, és a hidegháború időszakában volt az, hogy Európában egyre több atomfegyver jelent meg, elsősorban taktikai atomfegyverek. De én azt gondolom, hogy az, amit most itt ezzel kapcsolatban olvasunk, ezt nem szabad elhinni Oroszországnak. Oroszország igenis egy hódítóháborút folytat, Oroszország vissza akar térni Európában meghatározó erőként. Katonai és politikai szempontból, hírszerzési szempontból 2004-ben kezdték, akkor pont 20 éve, tehát ezt 20 éve végzi, 20 éve próbálja befolyásolni a politikai döntéseket Európában, beépülve hírszerzőkön keresztül, szélsőséges pártokat finanszírozva, sok-sok-sok-sok pénzzel, az energiaárak kapcsán energiafüggőségbe kívánta hozni Európát, úgy adott felügyelőbizottsági igazgatósági helyeket orosz multinacionális cégekben, nyugati és elsősorban európai politikai vezetőknek, mint a SIC. Tehát ilyen szempontból az, hogy Oroszország hirtelen most megváltozott volna, és egy kedves, kezes bárány lenne, aki igazán nem akar semmi rosszat tenni, és Európát nem kívánja a vonzás körzetébe hozni, és most nem idézőjelben mondom, hanem ellenőrizni, és adott esetben meghódítani, ez tényszerűen nem igaz. Nagyon röviden még egy témát behoznék, méghozzá azt, hogy most éppen Ukrajnát támadják azzal, hogy szeretnék eszkalálni ezt a háborút, és ezt Georgia mondja, ja, hogy a második front az igazából náluk nyílna. Ezt tegyük helyre, itt mi történik? Igazán itt annyi történt, hogy van egy olyan belső elhárítási művelet, tehát Grúzia oldaláról, amiben lelepleztek olyan fegyverszállítmányokat, amihez kapcsolódóan, és itt megint a saját véleményemet mondom, alternatív útvonalon szerettek volna a Grúzián keresztül valahogyan fegyvereket juttatni Oroszország területére. Hogy ezt miért,
Erről beszél egyébként az ukrán hírszerzés, és ezt a fajta szakmai hozzáállást elhiszem, azért, mert egyre több olyan Oroszország hátországában mélységben hajtanak végre szabotázs, robbantásos akciókat valakik, akik nyilvánvalóan Ukrajna érdekében teszik ezt. Ezek lehetnek ukrán különleges erők, ukrán hírszerzők, ukrán szabotőrök, de vannak olyan oroszok is, akik együttműködnek Ukrajnával, mert hogy nem tetszik az, amit Putyinék tesznek. Ennek kapcsán van egy eléggé kemény félreértelmezés szerintem Grúzia oldaláról, hiszen őket használják ebben a helyzetben, és teljes joggal mondják azt, és igazuk van, hogy ez nekik nem tetszik, mert nem szeretnének egy olyan helyzetben kerülni, amiben Oroszországgal valamilyen fajta fegyveres összecsapásba sodródnak. De ez méretét tekintve, és ezt kell mindig vizsgálnunk. Tehát itt nem arról van szó, hogy több ezer rakéta, különböző fegyverrendszerek, és itt valamilyen fajta provokáció készülne Grúzia oldalán, és grúzok érdekében idegen zászlós művelet, tehát amikor úgy nézel ki, mintha grúz lennél, és úgy támadod meg az oroszokat, akik elhiszik, hogy te grúz vagy, és ezért neki menne Grúziának, ez az idegen zászlós művelet, hanem itt egyszerűen egy csempészeti, olyan hírszerzési tevékenység bukott le, amit nyilvánvalóan szerintem Ukrajna ténylegesen megtett, ezt nem is tagadják, csak azt mondják, hogy más előjellel, tehát hogy ezt túl gondolja most Grúzia. Én azt gondolom, hogy az igazság a kettő között van, nem hiszem, hogy itt egy eszkalációról lenne szó. Rendkívüli parlamenti ülés volt hétfőn, amelyet ugye az ellenzék kezdeményezett. A Fidesz nem vett ezen részt, egyrészt kormányülés volt mindeközben, másrészt mondták, hogy majd akkor tárgyaljunk arról, hiszen ez lett volna a fő téma, a Svédország NATO csatlakozásának ratifikálása, hogyha majd a svéd miniszterelnök idejön, közben ő azt mondta, hogy majd akkor, hogyha elfogadtátok, szóval egy egészen furcsa helyzet van. A Fidesz nem volt ott, David Pressman például ott volt, sok egyéb nagykövet mellett. Én két oldalról közelítenék. Egyrészt az egyik oldal, amit láthattunk és előbb említettem az 50 milliárd eurós történetben, hogy hogyan számított és mennyire tetszett a szlovák miniszterelnök kommunikációja a magyar kormányzatnak. És bíztak abban, hogy Magyarország nem marad egyedül. Ugyanilyen tévedés, kommunikációs és diplomáciai tévedés, amit nem tud letagadni a magyar kormányzat, az, hogy azt gondolta a magyar kormányzat, hogy majd Ankara szólni fog időben, hogy ők alá fogják írni ezt a svéd NATO csatlakozási kérelmet, és nem Magyarország marad utolsóként ebben az egész helyzetben, nagyon ciki módon, pácban. Mindkét esetben, tehát Fico kapcsán is, és Erdoğan kapcsán is azt láthatjuk, hogy miközben kedveli őket a magyar kormányzat és fogadja őket Budapesten, sok mindenben maradnak, időnként még elektronos autóval mennek is egy kört, de valójában politikusokkal beszélt Magyarország, és a politikusok külföldön is úgy működnek, hogy nem mindig tartják a szavukat. Itt is ez történt. És mindkét esetben, tehát az 50 milliárd eurós Európai Uniós döntés, mind pedig a NATO kapcsán Magyarország magára maradt. Itt kéne, és akkor áttérek ennek a kommunikációs részére, megtanulnunk, most Magyarország oldaláról mondom, vagy a kormányzat oldaláról is mondhatom, elegánsan, bizonyos kérdésekben, amikor már nem tartható, akkor abban másként lépni, de ezt a magyar kormányzat nem tudja megtenni. Nyilván az ellenzék oldaláról ezt kihasználják nagyon jól, hiszen érezték azt, hogy ebben a helyzetben van egy lehetőségrendszer, és ezt valahogyan tényleg föl kellene pörgetni, mert hogy ez most már az országnak rossz, nem a Fidesznek, nem is a KDNP-nek, hanem az egész országnak, hogy utolsóként egy olyan helyzetben vagyunk, ahol már mindenki arra vár, hogy mi a túrót akarunk ezzel elérni. És itt jön, akkor rosszul mondtam, nem kettő, hanem három dolog. A harmadik, amiben Törökország megkérte ennek a döntésnek az árát. Tehát a törököknek tényleg volt problémájuk Svédországgal. Nemzetbiztonsági és biztonságpolitikai problémájuk. Azért, mert vannak olyan kurd politikusok, kurd katonák, terroristák, ahogy Ankara fogalmaz, akik Svédországban menedéket kaptak. Ilyenkor egy ország oldaláról, amikor azt mondják, hogy figyeljetek, ti akartok tőlünk valamit, akkor mi is akarunk tőletek valamit. Egy alkudozásban eljutnak egy olyan konszenzusos megállapodásig, amiben mind a két fél kap valamit. Esetünkben
Törökország egy 20 milliárd dolláros katonai fejlesztési lehetőséghez jutott hozzá. Tehát megkérték az árát, és megkapták az árát. Az a borzasztó ebben a helyzetben, és azért rossz az ilyenfajta kommunikációs, diplomácia és mindenfajta megközelítés, nem csak azért, mert magunkra maradtunk, hanem azért, mert egy olyan helyzetben maradtunk magunkra, amiben mi semmit nem kértünk, és itt vagyunk a végén, mindenki ránk vár, kínos ez az egész dolog, egyre inkább mossák föl Magyarországgal és a magyar kormányzattal a padlót, nincs olyan ország már közép- és nagyhatalom oldalról, nyugat oldalán, amely ne szólt volna, hogy idő lenne, és a végén ebből az egész helyzetből az jön ki, hogy egyedül maradtunk, a végére maradtunk, akartunk valamit, nem kaptuk meg, és végül is belekényszerítettek bennünket ebbe az egész helyzetbe. Lehet, hogy még a végén előáll a kormányzat valamilyen kéréssel. Most már, Anikó. Tehát, hogy az meg szerintem még cikibb. Tehát most gondold el, amikor már rég meg kellene ezt a döntést hozni, és akkor hirtelen valamit kitalálnak, és kérünk érte, nem tudom, pénzt. Bármit. Beszéljünk nyilván a másik térségről is, a Közel-Keletről, hogy ott éppen most mi történik. Anthony Blinken most már sokat szóra látogatott oda a térségbe. Próbálja csitítani a helyzetet, vagy az, hogy ilyen sűrűn megy oda, az mire utal? Hát egyrészt van egy kommunikációs része ennek is, hogy választásra készül az Egyesült Államok, és nyilván a térségben szeretnének nyugalmat teremteni. Ezt nagyon jól lehet kommunikálni, hogyha ezt valamilyen úton, módon összetudja hozni az Egyesült Államok mostani kormányzata, tehát a demokrata kormányzat, ezt föl lehet tűzni az ászlóra. Hozzáteszem, hogy igazán ezt most ilyen két nagy területre bontanám, az egyik terület, hogy legyen SOS tűzszünet a felek között, a másik pedig a kétállami megoldás, amit rendszeresen mondanak mind a palesztinok, tehát mind a Hamas felé, mind pedig Izrael irányába, amitől mind a két fél valójában hidegrázást kap. Tehát az a, és akkor röviden, hogy mi ez a kétállamos modell, tehát hogy az, hogy egymás mellett abban a térségben létrejöjjön egy palesztin állam és egy izraeli állam, és ezek rengeteg területen tudjanak közösen együttműködni, nagyon közel vagyunk még október 7-éhez és ehhez a támadáshoz, és egyébként valójában nem is tudom elképzelni azt, hogy ez a két erő egymást elviselve ezt végre tudná hajtani. Ez évtizedeket jelenteni, és egy teljes egészében más hozzáállást. Különösen úgy, hogy az izraeliek oldalára Netanyahu-nak momentán ebben igaza van, amikor azt mondja, hogy kivel kéne megegyezni. Tehát a Hamas nem tűrné azt, hogy Cisjordániából érkező palesztin politikusok vegyék át a gázai övezet irányítását. És ebben van rendszeresen ilyen nyugati és amerikai zizegés, hogy valahogyan a feleket össze kéne terelni. Nagy kérdésekben én azt hiszem, hogy nem lesz most konszenzus egyáltalán. A tűzszünet kapcsán egyre nehezebb a helyzete a kormányzatnak, hiszen megközelítőleg még mindig ilyen 120-130 túsz a Hamas kezében van, és őket a hozzátartozóik, meg egyébként az izraeli társadalom is várja haza. Nagyon komoly tüntetések voltak ezzel kapcsolatban. Viszont Netanyahu kormányzata abszolút a katonai megoldásokat preferálja most, és ennek van egy biztonságpolitikai megközelítése, ami érthető, tehát nem akarja levegőhöz juttatni a Hamaszt. Viszont van egy olyan társadalmi feszültség rész, amivel most már Izraelnek belpolitikai szempontból foglalkoznia kéne. Nem gondolom, hogy az elkövetkező időszakban bármilyen fajta békítő folyamat eredményre tudna vezetni. Mi történik most Gázában? Továbbra is folynak műveletek Izrael oldaláról, ugye tűzszüneti megállapodásokról egyeztetnek a felek. Vannak olyan tűzszüneti megállapodások, amiben az áttörést igazán az időtartama hozná, tehát több változat fölröppen, 15 nap, 30 nap, 60 nap. De ahogy látom, ezzel kapcsolatban prioritás szempontjából továbbra is a műveletek végrehajtása a lényeges. Keresik, támadják, üldözik azokat a Hamas vezetőket, terroristákat és a nyílt katonai szárnyat, amelyik a gázai övezetben van, és haladnak lépésről lépésre egyre inkább északról déli irányba, Egyiptom felé, hogy ott van egy határátkelő hely, tehát egészen szeretnék az egész gázai övezetet teljes egészében ellenőrzés alá vonni. Halad az izraeli hadsereg.
Mindeközben mi történik a térségben, amikor ugye sorra jönnek a hírek, hogy hajókat támadnak meg a tengeren, és ugye mindemellett jönnek azok a hírek is, hogy az Egyesült Államok és az Egyesült Királyság is huszi célpontokra, katonai célpontokra mér támadást. Akkor ez már valamilyen szintű eszkaláció? Vagy? Nézd, én ezzel kapcsolatban azt mondom, hogy az eszkaláción már túl vagyunk, tehát hogy itt mindenki ilyen nagyon óvatosan fogalmaz itthon is és külföldön is. Tehát szerintem a Közel-Keleten az eszkaláció megtörtént. És különösen azért történt meg, mert már nem csak Izrael és a Hamász között vannak összecsapások, hanem a nyugat nyílt fegyveres katonai erővel szárazföldi hadműveleteket ugyan nem hajt végre, de légi támadásokat, illetve precíziós csapásokat igen. És azért ne felejtsük el azt sem, hogy az Irán oldalán álló milíciák támadásokat hajtottak végre az utóbbi 3-4 hónapban megközelítőleg 140-160 támadás történt nyugati bázisok ellen a teljes térségben, tehát ez alatt értem Irakot, Szíriát, a Vöröstengert, tehát hogy ott teljes lokációt, hogyha lehet így fogalmazni. És ilyen szempontból erre válaszcsapások is történtek. Az elmúlt egy hét egyik fontos híre volt, és remegett a világ attól, hogy Irán ellen közvetlen támadást végrehajt az Egyesült Államok, ugye megtorló támadást. Ezt nem tette meg, Szíriában, illetve Irakban hajtott végre támadásokat olyan célpontok ellen, amelyek az iráni forradalmi gárdához voltak köthetők, illetve terrorszervezetekhez, olyan terrorszervezetekhez, amelyek Irán zsoldjában állnak. Emellett, amit mondtál, ez így igaz, Jemenben is precíziós támadásokat hajt végre az Egyesült Államok, az Egyesült Királyság, és nem csak ők, hanem más koalíciós erők is jelen vannak, Ausztrália, Új-Zéland, Belgium, most nem akarom itt sorolni. Nyilván a precíziós támadások kapcsán a kommunikáció arról szól, hogy 100%-osak a sikerek. Azért tegyük hozzá, hogy egy olyan ellenfél ellen 100%-os a siker, akiknek valójában korszerű légvédelmi rendszereik nincsenek. Tehát csodálkoznék azon, hogyha nem lennének 100%-osak ilyen szempontból a katonai csapások, de továbbra is azt állítom, amit Izrael kapcsán is elmondtam. A jemeni husziknak is van a nyílt katonai szárny mellett egy terrorszervezetként, föld alatti mozgalomként működni képes valamiük. Egy terrorszervezeti háttérrel rendelkező katonai, félkatonai erőt nem tudsz 100%-osan megsemmisíteni, különösen nem légi támadásokkal. Tehát ez mese. Igazán itt a legfőbb célpont most az, vagy legfőbb cél az, hogy a tengeri hajózást támadni képes huszi egységeket semlegesítsék, azokat az eszközöket, amelyek erre alkalmasak, különböző irányított, illetve nem irányított rakéták, robotrepülőgépek vagy drónok, ezeknek a gyártását, előállítását, vásárlási és beszállítási útvonalait, illetve magukat az eszközöket akarja megsemmisíteni a nyugat. Ha ez megvan, akkor azt jelentheti, hogy a térség hajózási szempontból biztosított, de a válság az egyáltalán nem csökkent, és a jemeni huszik adott esetben, ha kell, akkor föld alatti mozgalomként el tudnak tűnni a térségben. Az, hogyha Irán ellen hajtanának végre csapásokat? Tehát most már nem arról beszélek, tehát az eszkalációt mondtam, hogy szerintem már van, de nyilván az eszkalációnak vannak szintjei. Az egy nagyon magas szintű eszkaláció lenne. Tehát, hogyha erre látsz esélyt? Az elkövetkező időszakban szerintem nem. Mindenki fél attól, hogy egy ilyen szintű háború kirobbanjon, és Irán is fél ettől. Nyilván pontosan fölmérték azt, hogy milyen eszközrendszerekkel lennének képesek harcolni, és egyelőre a nyugat még a térségben erősebb, különösen Izraellel, különösen Pakisztánnal közösen, tehát ilyen szempontból ezért mondom azt, hogy most még én nem számítok arra, hogy Iránt közvetlen támadás érje a nyugat oldaláról. Az egyelőre szó nem volt annyira megnyugtató. Igen. De innen folytatjuk, akkor egy hét múlva. Tarjányi Péter, köszönöm szépen. Köszönöm szépen a lehetőséget. Önöknek pedig a figyelmet köszönöm, viszontlátásra, jó éjszakát.